Orbán rezsim 15. évére a miniszterelnök veje lett Magyarország egyik leggazdagabb embere. Tiborcz István egy luxus ingatlanokból, pénzügyi és logisztikai cégekből álló birodalmat épített fel. A cégcsoport egyes elemeinek irányításában részt vesz a felesége, Orbán Ráhel, a kormányfő legidősebb gyermeke is. Tiborczék azt állítják, hogy mindezt saját erőből érték el. A valóság azonban más. Ebben a filmben ennek a történetét meséljük el. 2010 előtti világban volt egy ilyen kicsit gagyibb, egy ilyen kicsit készpénzesebb, zacskósabb, nokiás, dobozos mentalitás, és aztán utána lett egy sokkal professzionálisabb világ, amikor nem konkrét, tetten érhető gazdasági bűncselekményeket lát az ember a egyéni gazdagodások mögött, hanem szépen kihirdetett jogszabályokat, pályázati döntéseket, hogy valahogy mindig ugyanazok nyernek. Egy állami támogatás, amit fejlesztésre beadott, és amit szabályos körülmények között megítéltek neki, az korrupció. Elment önnek az esze. Az egészben az a tragédia, hogy kevés ember nyer vele nagyon sokat, és sok ember veszít vele keveset. Sok kormányközi üzletember az sok energiát és akár pénzt is áldoz arra, hogy nehogy tűnjenek kormányközelinek, hanem egy self-made, önálló, lábakon álló és önálló döntéseket hozó üzletembernek tűnjenek. Én nagyon élesen elhatárolnám azt, amit én a 90-es években láttam attól, ami 2010 után történt, mert szerintem az a 2 évtized nagyon reményteljes volt, miközben magában hordozta ennek a rothadásnak az összes jelét szerintem. Ez egy ilyen elképesztő történet, és szerintem rengeteget meg lehet belőle érteni Magyarország történetének az elmúlt 30 évéből, amire talán a legnagyobb hatással 2 embernek a szövetsége volt. Orbán Viktor és Simicska Lajosé. 15-16-ra teljesen világos volt a háttérbeszélgetések alapján, hogy a Simicska korszak vége, és alapvetően ilyen rendszer és dinasztiaépítés fog következni, és ennek a 2 kulcsfigurája a Mészáros Lőrinc meg a Tiborcz István. Minden magyar tőketulajdonosnak sok sikert kívánok. Erre nincs felhatalmazás. Erre senki nem mondta azt, hogy csináljátok, fiúk, ez jó lesz. Ennek a történetnek nem az a lényege, hogy Tiborcz István milyen ember, hanem az, hogy az a pozíció, amit ő kapott azzal, hogy feleségül vette a miniszterelnök lányát, milyen lehetőségeket nyit ki neki Magyarországon. Olyanokat mondtak nekem már 2-3 évvel ezelőtt is, hogy te nem tudod elképzelni, hogy mennyi cash fölött rendelkezik mondjuk Tiborcz István és csapata. Nem tudod elképzelni, mondták vörös lőfejjel. Már viszonylag hamar, tehát a 90-es évek elején Fideszben volt egy ilyen felismerés. Úgy érezték, hogy ahhoz, hogy ők sikeresek tudjanak lenni politikailag, ahhoz nekik gazdasági hatalomra is szükségük van. Azt érezték így a 90-es évek elején elszenvedett kudarcaik miatt, hogy nekik nincs médiájuk, kevés pénz van politikára, a politika ugye egy drága műfaj, kampányokat kell folytatni, rendezvényeket kell szervezni, embereket fizetni kell. Úgy érezték, hogy még mondjuk más pártoknak erre több lehetőségük van, nekik nincs. Ugye azt gondolták, hogy az MSZP-nek van pénze, mert ugye 40 évig ők voltak hatalmon, ugye az Erőszpárt révén, az SZDSZ-ről azt gondolták, hogy nekik van médiájuk, az MDF meg egyébként éppen kormányon volt, tehát onnan voltak így erőforrásai. Első ránézésre az volt a munkamegosztás, hogy Orbán Viktor volt az, aki a nyilvánosság előtt a politika frontvonalában vezeti a Fideszt. És mellette ott volt Simicska Lajos, aki pedig a gazdasági hátországot, a gazdasági birodalmat építette a Fidesz körül. Ma már elképzelhetetlen, vagy nehéz ezt felidézni is, hogy az ember kimondta Simicska nevét a telefonban, és letették a kagylót. Tehát ettől az embertől rettegtek, féltek. Kormányzati szereplők is olyan nagy hatalommal bírt. Nem adott interjúkat, nem adott nyilatkozatokat. 98 vagy 99-ben készült róla az utolsó fotó. Tehát úgy írtunk róla 2010-ben, hogy nem tudtuk, hogy néz ki.
Nagyon stratégiaian gondolkodtak, tehát tudták, hogy ha mondjuk kampányt akar valaki csinálni, választási kampányt, mi az egyik dolog, amire szüksége van. Ugye hirdetéseket kell kiraknia az országban. Úgyhogy megvették az egyik magyar hirdető céget, a Mahírt. Nyilván meg tudták azt oldani, hogy amikor jön egy kampány, akkor a Fidesz az kedvezményesen vagy olcsón kapjon hirdetési felületeket ettől a cégtől, és akkor már is a Fidesz kapott valamiféle előnyt, vagy a gazdasági előnyt ebben a politikai versenyben. A Fidesz számára a gazdasági hátország építésének alapjait az úgynevezett székházügy teremtette meg. A székházügy és az Orbán család vagyonosodása úgy kapcsolódik össze, hogy a kerekasztal tárgyalásoknál megállapodtak a rendszerváltáskor az akkor uralkodó MSZP-vel, hogy az újonnan alakult pártok kapnak bizonyos induló vagyont. És az Fidesz székházügye az volt, hogy ezt a nagyértékű ingatlant, amit kaptak, eladtak, és vállalkozásokba fektették a pénzt, tehát a cégeket azt magánemberek nevére jegyezték be, és olyan üzleti tevékenységeket indítottak, ami a rokonok, barátok érdeklődésébe beleillett, de ez egy átalakuló világ volt, amiben akinek ilyesmi érzéke volt, az próbált élni a lehetőséggel. És azt szeretném, hogyha beszélnénk arról, amin azt hiszem egyszerűen, amin én legalábbis nem tudom magamat túltenni, hogy mi lett a Fidesszel. Miért vesz a Fidesz székházakat, amelyeket másnap elad? Nekem nincs miért védekeznem, és nincs mi ellen védekeznem. Tessék megmondani, hogy mi a baj. Hol történt bármilyen, egyébként nem csak ránk vonatkozik ez, bármilyen párt ügyeiben olyan lépés, ahol azt lehet mondani, hogy uraim, ez és ez, itt és itt nem kóser. Ezt tessék megmondani. Később kiderült, hogy a székházügynek volt köze az Orbán család üzleteihez is. Orbán Viktor apja, Orbán Győző és üzlettársai a 90-es évek elején jutottak hozzá privatizáció útján a Gánti bányát működtető vállalkozáshoz. Ehhez az ügylethez Fideszhez kötődő, részben a székház eladásából feltőkésített vállalkozásoktól kaptak pénzügyi segítséget. Így kapcsolódott össze a pártvagyon a családi vagyonnal. Volt egyszer egy kétmondatos híradás arról, hogy Orbán Viktor miniszterelnök édesapjának van egy kőbányája. Arra gondoltunk a szerzőtársammal, Szabó Attilával, hogy lehet, hogy meg kéne nézni, hogy miből lett az a kőbánya, és akkor így találtuk meg a cégbírósági adatokból tök simán és szimplán, hogy az egyik Fidesz közeli cégtől kapott valamilyen hitelt, Orbán Győző. Tulajdonképpen az volt a cikk állítása, hogy ezt a pártpénzt ilyen magánvagyonná transferálták, ott ők egy ilyen helyzeti előnybe kerültek, tehát ilyen értelemben a verseny nem volt tiszta, és már ez is valóban nagy közfelháborodást váltott ki. A 90-es években több olyan tapasztalata is volt Fidesz vezetésének, hogy megégették magukat különböző családi ügyek miatt, családi üzleti ügyek miatt. Miniszterelnök úr, 6 év alatt sem tud más kormány ennyit rontani a politika becsületén. Nagyon sajnálom, hogy politikai támadásként a családomat próbálja felhasználni, és olyan tényeket mond, amelyek nem felelnek meg a valóságnak. Ezeket láthatóan komoly kárként, veszélyként élte meg Orbán Viktor. A 2002-es választási vereség után a Fidesz 8 évre ellenzékbe szorult. Ezt az időt arra használták fel, hogy felépítsenek egy gazdasági háttérbirodalmat. Ennek a zászlóshajója egy Közgép nevű építőipari vállalat volt, amely már a szocialista kormányok utolsó éveiben is elnyert nagyobb közbeszerzéseket. Pár százmilliós építkezés itt, pár százmilliós építkezés ott, amit aztán ugye be tudtak forgatni akár médiába, mondjuk a Közgép hirdetett a Fidesz közeli lapokban, és akkor mondjuk így lehetett segíteni ezt a rendszert. És ennek a csúcsán ült Simicska Lajos. Örömmel jelentem, hogy a mai csúcstámadás, a mai oxigénpalack nélküli csúcstámadás sikerült. A Fidesz elnöke magyar világsikernek nevezte a Fidesz kétharmados eredményét. 2010 körül, amikor a Fidesz visszatért a hatalomba, akkor kezdtem el foglalkozni komolyabban Simicska Lajos különböző céges üzleti érdekeltségeivel, és így találtam rá egy olyan cégre, egy energetikai cégre, amelynek az egyik alapítója Tiborcs István volt, akiről akkor már lehetett tudni, hogy a miniszterelnök lányának az udvarlója, barátja.
Volt egy kis fennakadás velem. Ott volt, ahol megbeszéltük, csak úgy volt, hogy 4 vagy 5 főre foglaltunk számít, és nem volt. Úgy be voltál a portás, hogy beszélni. Kicsit nehéz volt. Le volt nyomva a portás? És ott maradtok? Jó, az rendben van, nem? Jó. Portásom odaengedni, legyen magának. Ugye ekkor történt az is, hogy a Tiborcs István által frissen alapított céget megvette a közgép, tehát bekerült a Simicska Birodalom tagjai közé. Mindezt megtudtam ezt a Simicska világot ismerő forrásoktól. Ez azért történt, mert Simicska Lajos lényegében feladatául kapta azt, hogy ezt már a családhoz kötődő fiatalembert és ennek az üzleti tevékenységét valamilyen szinten felügyelje. Egyébként nagyon érdekes, hogy hasonló folyamat zajlott le az Orbán család más tagjai esetében is. Tehát azt lehetett látni, hogy az Orbán papa cége láthatóan nem kap több megrendelést csak azért, mert a fia közben miniszterelnök lett. Ugye a politikai cél az nyilvánvalóan az volt, hogy ne vonja magára a figyelmet az Orbán család. Hogy ő tartsa kontroll alatt ezeket a szereplőket, miközben egyébként maga a közgép elképesztő gyorsasággal növekedett. Simicska Lajos sokáig nem mutatkozott kamerák előtt. Tegnap nyíltá tette konfliktusát a Fidesszel. Bajer Zsoltról azt mondta, hogy Geci, Orbán Viktor is mondja már valamit. Az is Geci. A Magyar Narancsnak pedig egy 35 éves barátságról nyilatkozott. Azt mondta, Orbán Viktor vele kezdte lebontani a posztkommunista rendszert. Nem volt benne ebben a szövetségben, hogy felépítünk helyette egy másik diktatúrát. A szakítás az 2014-es választás után történt meg. Lényegében Orbán Viktor jelezte Simicska Lajos számára, hogy azt szeretné, hogy kicsit lépjen hátra, akár adjon át bizonyos érdekeltségeket másoknak. Végső fázisához ért az Orbán-Simicska háború, legalábbis a Figyelő cikke szerint. A lap azt írja, a mostani helyzetnek a közgép lehet az egyik nagy vesztese. A lap főmunkatársa szerint az is jól látszik, hogy új oligarchák cégei folyamatosan futnak föl. Gondolok itt ugye az építőiparban például Mészáros Lőrinc érdekeltségei, vagy a Duna Aszfalt csoport. Ez a mostani lépés is azt mutatja, hogy hát az Orbán Viktorhoz nagyon közel álló üzletemberek pozíciókat foglalnak el olyan ágazatokban, amelyeket korábban kifejezetten Simicska Lajosék uraltak. Simicska Lajos bukása több szempontból is korszakváltó volt szerintem a Fidesz és a gazdasági erők viszonyába. Bebizonyosodott, hogy nincs stabil második hely, nincs olyan, hogy politikai főhatalom és mellette egy gazdasági főhatalom. Orbán Viktor oldaláról azt gondolom, hogy még inkább számított a bizalom. Hatalmas birodalomnak tűnt a Simicska birodalom, de nem sok minden maradt belőle Simicska Lajos nevén. Különböző úton, módon hatalmas agrárérdekeltségek, építőipari cégek visszakeveredtek más, továbbra is bizalmi helyzetbe levő emberekhez. És azt hiszem, hogy ez talán leginkább a Orbán-Simicska válás után vált egyértelművé, hogy nincsenek valós és külön gazdasági erőcsoportok, minden egy és oszthatatlan. A magyar kormány nem tesz különbséget a tőketulajdonosok személye alapján. Minden magyar tőketulajdonosnak sok sikert kívánok. Az Orbán családhoz közelebb vannak a gazdasági erőcentrumok, tehát ez korábban nem volt így. Biztos vagyok benne, hogy ez a Simicska törés miatt alakult így. Tehát azt nem gondoltuk volna szerintem egy 4 évvel ezelőtt, vagy még 3 évvel ezelőtt, hogy az Orbán család közeléből lesz a következő olyan dinamikus növekedés, amit annó a Mészáros bemutatott. Hogyha Orbán Viktor nem lenne a miniszterelnök, akkor ez az ország nem boldogulna. És akkor ön szeretnék azzal? Hát én azt nem tudom. Hát a barátság milyen előnye jár azzal, hogy mi nagyon jó viszonyban vagyunk. Az elmúlt években több becslés is arra jutott, hogy Mészáros Lőrinc Magyarország leggazdagabb embere. Az egykori gázszerelő vállalkozó régi ismerőse Orbán Viktor miniszterelnöknek. Igazán látványos üzleti fellendülése azután kezdődött, hogy Orbán szakított a korábbi szövetségesével, Simicska Lajossal. Ezt követően Mészáros volt az, akinek érdekeltségei sorra nyerték az állami megbízásokat, amelyek segítségével felhalmozta példátlanul nagy vagyonát.
Hát nem tartom magam oligarchának, egyszerűen dolgozom, és a munka eredménye. Ilyen értelemben a nemzeti együttműködés rendszerében oligarchák nincsenek, de természetesen a magyar nagytőke képviselői ott vannak. Mi az, hogy korrupció? Kire gondol, ki a korrupt? De ne tegyen föl buta kérdéseket. Valószínűleg lehet, hogy ön korrupt. Én biztos, hogy nem vagyok korrupt. 2014-re megszűnt az az irgalmatlan kényszer, hogy pártokat finanszírozzanak ilyen a gazdaság és a politika határvidékén mozgó emberkék. És ugye akkor mondták sokan, hogy ez sokkal szorosabb, tehát hogy a kétfejű Fideszből lesz egy egyfejű Fidesz, Orbán Viktor, és egyébként annak lesz egy infrastruktúra beruházási főosztálya, meg egy dinasztiaépítési főosztály, és akkor az infrastruktúra az a Mészáros, a dinasztiaépítés meg a Tiborcs. Tiborcs István 1986-ban született jómódú, de nem kirívóan gazdag családban. Szülei személyesen ismerték Orbán Viktort. Tiborcs és Orbán Ráhel kapcsolata korábbi sajtóhírek szerint 2007-ben kezdődött egy összejövetelen Felcsúton, a miniszterelnök falujában. Tiborcs korán, már 20-as évei elején belevágott az üzletelésbe is. Először az Elios nevű cégével hívta fel magára a figyelmet. Ez a vállalkozás közvilágítási fejlesztéseket hajtott végre állami és uniós forrásokból az ország számos településén. A Direkt 36 erről közölte egyik első cikkét 2015 elején. Hódmezővásárhely volt az ősbűn, ott kezdődött minden. Akár a világban is nagyon kevés példát találtam arra, hogy egész városoknak a közvilágítását ledesre cserélték volna. Tehát ez egy új technológia volt. Lázár János valamiért úgy gondolta, hogy ebbe belevágnak 2009-ben. Egyáltalán nem szabott olyan szigorú feltételeket ehhez a beruházáshoz, mint amit később a közvilágítási beszerzéseknél láttunk. Nem kértek például referenciát. Így lehetett az, hogy az akkor alig pár hónapja alakult Elios, illetve az Elios elődje, akkor még EOS el tudott indulni ezen a pályázaton. Rajtuk kívül 2 nagy cég indult, mind a 2-t kizárták a közbeszerzési eljárásból formai okok miatt. De azzal, hogy az EOS megnyerte ezt a hódmezővásárhelyi beruházást, olyan referenciát szerzett, amit később használni tudott. Aztán ez a beruházás lett az, ami megalapozta a későbbi sikereiket. Akkor ön volt a polgármester. Hogy tudott nyerni egy semmiből jött kezdő cég? Hát önnek ez a 2 dolog a fontos. Nekem viszont az, hogy amikor most haza fogok menni Hódmezővásárhelyen, akkor azt látom, hogy az iskolából hazatérő gyerekek 6 órakor a sötétben nagy világosság mellett közlekednek. Átvizsgáltam azokat a közbeszerzéseket, amiken az Elios elindult az elmúlt időszakban, és amiket megnyert. És kíváncsi lettem arra, hogy mi annak az oka, hogy senki más nem indul el ezeken a pályázatokon. Nagyon sok cég volt, akik nem akartak velem szóba állni, sok elutasítást kaptam. Sokszor már akkor rám csapták a telefont, amikor még nem is ejtettem ki az Elios nevét. És aztán a sok elutasítás után egyszer csak kaptam egy e-mailt valakitől, egy cégvezetőtől, aki találkozót ajánlott nekem, és azt mondta, hogy elmond nekem dolgokat arról, hogy miért nem indul ezeken a pályázatokon. És amikor egy gyártelepre mentünk egyébként, vagy egy ilyen ipari területre mentünk, és amikor elkezdtünk beszélgetni, akkor a beszélgetésnek az első negyed órája az körülbelül arról szólt, hogy faggattak ők engem. Arról, hogy ki vagyok, miért jöttem. Később azt hiszem, talán még el is árulták, hogy azt akarták kizárni, hogy engem az Elios küldött oda. És már azt hiszem, hogy búcsúztunk el, amikor azért még egyszer feltettem a kérdéseimet, és akkor hirtelen megnyílt nekem ez a cégvezető, és így 3 percben elmondta, hogy mit kell megnéznem a közbeszerzésekben. Az Elios közel 30 településen kapott megbízást a közvilágítás felújítására szerte az országban. Ezzel szinte letarolták ezt a piacot. Pedig volt még közel 1 tucatnyi olyan cég, amelyek a tapasztalatuk alapján labdába rúghattak volna. Kiderült, hogy minden közbeszerzést úgy írtak ki, hogy olyan magas referenciát követeltek meg a pályázóktól, amit csak az Elios tudott teljesíteni. Az is kiderült, hogy ezeket a pályázatokat olyan rövid határidővel írják ki általában, ami alatt nem lehet
egy város komplett közvilágítását megtervezni, így akinek nem volt előzetes információja róla, annak gyakorlatilag nem volt lehetősége egy komolyan vehető szakmailag megalapozott pályázatot beadni. A harmadik szempont pedig, ami szűkítette a pályázók lehetőségét, az volt, hogy annyira specifikusan megadták azt, hogy milyen lámpatípusokat kérnek. Sokszor még a lámpa burkolatnak a színkódja is szerepelt a leírásba, tehát egy gyártónak egy termékére volt kiírva gyakorlatilag a közbeszerzés, és ez az a gyártó volt, akivel az Elios egyébként gyakran dolgozott. És akkor az idején nevünk, amit az államban érdekes, és az legalább megvan. Ha ezzel kiegészítjük, és akkor készítjük le, Tibor István is ott van. Bemutattunk egy hangfelvételt arról, hogy Szekszárdot például már azelőtt megkereste az Elios, hogy a kormány kiírta volna 2012-ben az uniós közvilágítás korszerűsítésére a pályázatot. Kiderült, hogy az Elios már azelőtt tudott a pályázatról, hogy ezt kiírták volna. A pályázatok szabályosságát ellenőrző úgynevezett auditor is saját emberük volt, az Elios közvilágítási igazgatója. Ez áll az Európai Csalás elleni Hivatal, azaz az OLAF jelentésében. Az OLAF szerint 17 pályázatnál a feltárt szabálytalanság költségvetési csalás gyanúját veti fel. Azt is javasolják, a magyar hatóságok vizsgálják meg, hogy a módszer kimeríti-e a szervezett bűnözés fogalmát. Az Elios egyébként az első közvilágítási közbeszerzést Hódmezővásárhelyen nyerte el. Ez a kép pedig tavaly novemberben készült Lázár Jánosról és Tiborcz Istvánról. Lázár János korábban azt mondta, nem foglalkozott azzal, hogy Tiborcz István a munka elnyerése idején udvarlója volt a miniszterelnök lányának. Közbeszerzési eljárás döntés nem az, hogy ki kivel jár. Az OLAF által, a különböző hatóságok által már 22-ször átvizsgált 2009-es vagy 2008-as közbeszerzési eljárásról beszélünk. Tudta, vagy nem tudta? Micsodát? Azt, hogy én nem foglalkozom senkinek a magánéletével, én azzal foglalkoztam polgármesterként, hogy nagyobb legyen a közvilágítás. Tehát nem képzelő, hogy foglalkozom bárkinek a magánügyeivel. Az OLAF végül azzal zárta le a nyomozást, hogy ajánlást adott az Európai Bizottságnak arra, hogy kérjék vissza Magyarországtól azokat az uniós forrásokat, amiket ezekre az Elios által kivitelezett közvilágítási beruházásokra költöttek el. A magyar kormány végül úgy hátrált ki abból, hogy itt vissza kelljen fizetni az uniós támogatást, hogy azt mondták, hogy ezt még igazából fel sem vették, és hogy nem is tartanak rá igényt. Így aztán a magyar adófizetők pénzéből, a magyar költségvetésből fizették ki ezeket a beruházásokat. Senki nem élvezhet sem előnyt, nem szenvedhet el hátrányt, sem kapcsolatai, sem pedig politikai nézetei miatt. Nálunk nem az dönti az emberek értékét, hogy honnan jönnek, hanem az, hogy hova tartanak és milyen munkát végeznek. Az üzletember csütörtökön éppen a szakdolgozata megvédéséről távozott, amikor sikerült neki egy kérdést feltenni. Bocsánat, egy pillanatra egy gyors kérdést hadd tegyek föl. Tiborcz István már 2015 tavaszán kiszállt az Eliosból. A kormány közeli sajtó szerint azért, mert elege lett azokból a támadásokból, amelyek cége gyanús közbeszerzései miatt érték. Az üzleti tevékenységgel azonban nem hagyott fel. Hamarosan új vállalkozásba kezdett, bár egy darabig igyekezett ezt titokban tartani. Valahogy azután alakult meg, vagy alapították meg ezt a BDPST nevű céget 2015-ben, ahol az viszonylag gyorsan kiderült, hogy a bejegyzési illetéket Tiborcz István utalta el, de ez így nagyon lebegett ugye ez a történet. És akkor ez a BDPST ilyen teljesen rejtélyes szaudi milliárdosokkal, meg török milliárdosokkal kezdett üzletelni. És akkor sokan mondogatták nekem, hogy az új világ az úgyis arról szól, hogy nem ilyen hajléktalanokat, meg szerencsétleneket nevezünk ki Strómannak a cégeink élére, hanem direkt olyan gazdag milliárdosokat kell tolni Strómanként magunk előtt, akiről mindenki elhiszi, hogy ez a saját pénze. A faraón volt az egyik ilyen figura, a másik meg ugye az Adnan Polat nevű török milliárdos, aki viszonylag könnyen be lehetett kötni Erdogán elnökhöz is, a foci révén Orbán Viktorhoz is, tehát az látszott, hogy ez a rejtélyes BDPST nevű zártkörű részvénytársaság, ez ilyen nagy halakkal, külföldi illetőségi nagy halakkal kezd bizniszelni, és akkor már teljesen egyértelmű volt számomra, hogy ezt Tiborcz, tehát egy pillanatig nem volt kérdés.
Az volt az egyedüli kérdés, hogy ezt hogyan lehet azon kívül bizonyítani, hogy ő utalta el a bejegyzési illetéket. 2017. október 20-án írtam egy levelet a BDPST vezérigazgatójának, hogy jó napot kívánok, én a magyar jogszabályok által rám ruházott joggal élve szeretnék betekinteni a részvénykönyvbe, és kaptam is egy időpontot, talán azt hiszem, hogy november 2-ára. Mit ad Isten, október 30-án az Origo, Tiborcs István nagy interjú. Egy ilyen megrendezett interjúban elmondja, hogy hát én vagyok a BDPST legnagyobb részvényese, bárki tudhatta volna, csak ezek a rest ellenzéki újságírók még arra is képtelenek, hogy betekintést kérjenek a részvénykönyvbe. Hát kérem szépen, megelőző hadművelet, ott akkor hirtelen elvállalta az egészet, és büszke ingatlan tulajdonos és ingatlan kereskedő lett onnantól kezdve. A Kisfaludy program minden idők legnagyobb szabású turisztikai fejlesztési programja lesz. 14 év alatt szeretnénk megújítani az összes szálláshelyünket, és a programmal a vidéki szállodák és a panziók fejlesztését segítik majd. Nagyjából az volt az ígéret az elején, hogy 2030-ig 300 milliárd forintot zúdítunk rá a kiemelt turisztikai régiókra, ahol nagyon társadalmiasítva lesz minden, tehát az utolsó kis falusi kocsma is kap majd pénzt, meg egyébként nyilván a nagyobb projektek is. Lényegében az egyébként 2030-ig meghirdetett program az 22-ig már kis hulladt, tehát sikerült elkölteni azt a 316 milliárd forintot, amit erre kinéztek. És akkor mi soronként elkezdtük megvizsgálni, és egyrészt kijött egy olyan erős adat, hogy az igénylők 0,5%-a kapta meg a támogatás 2/3-át, tehát a 316 milliárdból bő 200 milliárdot az igénylők 0,5%-a kapta meg. Közel 1/5, az meg Tiborcs közeli, vagy valaha Tiborcs nevén lévő, vagy később oda kerülő projektekre ment. Nézd, vissza nem térítendő támogatást, ez ingyen pénz, a legingyenebb pénz, ami létezhet. Itt kommunikálták a programot, azt mondták, hogy ezzel megújul a Balaton, meg megújul Tokaj és térsége, meg stb. És ehhez képest meg nyilván sokkal szűkebben újultak meg, miközben az ember elmegy a Balaton környékére nyaralni, minden házra ki van szögelve, hogy a Kisfaludy program pénzeit használtuk. De hát az nagyon látszik, hogy szinte elenyésző pénzt kaptak ezek a kicsik. Tiborcs és felesége, Orbán Ráhel láthatóan vonzódik a luxushoz. Sorra vásárolják az elegáns ingatlanokat, és nyitják a drágábbnál drágább éttermeket és szállodákat. Ha megyek Budapesten, és megkérdezi az egyik gyerekem az autóból, hogy ez a szálloda kié, akkor megmondom, hogy kié, majd elmegyek a következő szálloda előtt, megkérdezi, hogy kié, mondtam, hogy ne kérdezz meg a harmadiknál is, mert ugyanazé. A Tiborcs Istvánféle ingatlan portfólió megértéshez szerintem egy kulcsmondatot kell megjegyezni. Nekem Tiborcs István egyik ismerőse mondta ezt, hogy Tiborcs István nem piaci ingatlanokat vásárol, vagy hoteleket fejleszt, hanem trófeákat gyűjt. Egyrészt van mondjuk Pesten, a belvárosban, ott van ez a Hotel Dorotea, de nem messze tőle ott van a Sofitel, ez a legszebb kilátást kínáló szálloda Magyarországon. Dorottya utcában szintén még van egy hotel a D8 után. Kicsit odébb megyünk a Szabadság térre, ott Verno House néven ott van egy szálloda az egyik sarkon. Megvett az Adriga Palota nevű nagy palotát a Zoltán utcába, ami szintén a Szabadságra térre néz rá. Ez a pesti portfólió a belváros legfrekventáltabb, leglátványosabb, turisztikailag és mindenhogyan legszebb részei. Akkor menjünk át Budára, egyrészt a Dunapartra, ott a Gellért szálló, ott van az Infopark nevű irodaház rengeteg, és akkor megérkezünk a Kopaszigánra, amelyik az egyik legnagyobb ingatlan fejlesztés éppen Budapesten. És innen elindulunk fölfele a hegyre, ahol egyébként laknak is, ott meg a Béla Király út, Mártonhegyi út, a Svábhegynek az összes olyan maradék területe, ahol lepusztult épületek voltak eddig, az lényegében az övék, és azokat kezdik beépíteni hatalmas nagy projektek keretében éppen. Ezeknek a birtoklása önmagában örömet okozhat nekik szerintem, mert hogy piaci örömet nem tud okozni, hiszen ezek nagyon soká megtérülő beruházások. Ez kicsit már az a szint, mint ezek az arab világ milliárdosai, amikor már, tehát hogy vegyünk már egy szállodát Londonba, meg a londoni ingatlanpiacnak, de jó lenne, a 8% az enyém lenne, tehát hogy már nem az a gondolat, hogy ezek mind a hozamuk miatt fontos dolgok, hanem
hanem a presztízs miatt, hogy ez is a miénk. A Tiborcs birodalomnak van olyan része, ahova önmagában a pénz nem biztosít belépést. 2023-ban nyitották meg a Botanik Budai Klub nevű helyet, ahova csak felvételi eljárás során kiválasztott tagok és vendégeik léphetnek be. Okay, so I'll get you through this project real fast. So, this is a very elite club, and they are very sensitive about the privacy of this club. Not everyone can get in. We even heard that some of the people of that district would like to apply because they have like tennis courts and fitness facilities, and they didn't even reply them. Ide csak egy kiválasztási folyamat révén lehet bekerülni. Mivel ez a klub is része az állami segítséggel létrejött cégbirodalomnak, ezért úgy döntöttünk, hogy legalább egy felvételi beszélgetés erejéig megpróbálunk bejutni. Ehhez Széchenyi István egyik leszármazottjától, Széchenyi Bencétől kértünk segítséget, aki maga is újságíró. The committee board and the membership team decided to invite you in for a short interview and a show around our clubhouse. That's all they said. Yeah, we are delighted to hear you'd like to join our community. So what's your plan? How are you gonna introduce yourself to them? Well, I'll tell them my name is Bence Széchenyi. I am Hungarian-American, grew up in the United States, but was born in Budapest. That'll be my main introduction, and then if they ask me in terms of why I want to join the club, well, I have the line that, Széchenyi István founded the National Casino, and so, I would like to be in the most modern iteration of that, which is half true. Like, that is true. I mean, I would like to be a part of a cool club, definitely. I don't know if this is a cool club. Hi, nice to meet you. Spencer. How can we help you? I'm here for my membership interview. Oh. Yeah. Cool. All right, great. Thank you very much. Hello. Spencer, good to meet you. Do you want to speak English? Ideally, yes. Okay. We opened just about a year ago. This is where all the members came in because this level is about spa, the fitness and the wellness. I'm going to show you. Beautiful. Thank you. Here's the manicure pedicure place. We do have a Japanese sauna. For the winter session, we do have a sauna also outside, a little hydro massage club, hydro massage. Wow. At the end, we do have 3 paddle courts and then 2 tennis courts. Wow. This is our gym. Actually, it's really high tech. The owner of the club is a huge fan of fitness. You know all the members like individually. So there's not so many. We are almost 170 now. But you know that like inside our club, the privacy is the most important. Yeah, no. So whatever happens here stays here. Yeah. Because people who come here, they want discrecy and they want to be in a chilled and relaxed environment. That's why we have, for example, football players coming here, so no one else is bothering them to take a picture. At the beginning, there were rules that you cannot use the phone and the computer only in a certain hour, but then we got rid of the... That's better for me anyway, because I might have to tell the owner to put his phone down. Right. And if he's using the phone, then everyone else will use the phone. So it's something weird. Right. Of course. So you have like parties or? Yes, we do. That's nice, so the members can get to know each other. Yes. And we do have a little casino night and illegal gambling. Okay. How often are the events? Every month we have something going on at each week. Okay. So what's the theme of this one? The last one was the Italian job, like a mafia kind of mystery. And we had Italian food, and now we have caviar and champagne and vodka, and it's the Cold War. Okay, yeah, I was gonna guess.
Very nice to meet you both. Nice to meet you. Thank you for your time. See you later. Bye. It was very interesting. I learned, well, the club itself is very new, quite tasteless. The price of the membership is unbelievable. It's a €4,000 entrance fee. Like when you join the club, you have to pay 4,000. And then for a yearly membership, it's €8,000 a year. I'm sorry to tell you, Bence, but we can't afford to pay you. That's absolutely okay. I can't believe how expensive it is, like compared to the price of other member clubs that I've visited with friends and stuff. It's just ridiculously high. Yeah, and they have these 2 meeting rooms where apparently they have guests who come for the meetings. They're opening a cigar room. So yeah, clearly some business happens there. But based off the pricing of it and how it's so much more expensive than competitors in bigger cities, it's clearly a place for people who have more money than they know what to do with. Semmi sem emel fel, csak is az alázat, semmi sem taszít le, csak is a gőg és a gyűlölség. Megmondom őszintén, én nem tudom azt az emberi lelkiállapotot átélni, hogy miért jobb 480 milliárd, mint 420. Nagyon nehéz megfogni, én is érzem ezeket a sok 10 meg 100 milliárdokat, hogy ezek mik, ezek akár a Tiborcs, akár a Mészáros környékén, de talán az egyik legutóbbi ilyen nagy biznisz, hogy 3 irodaház rengeteget felvásárol az állam Tiborcs Istvánéktól. Összesen 600 milliárd forintért vásárol a magyar állam irodaházakat Budapest 3 pontján, ráadásul sajtóértesülés szerint a piaci árnál 40%-kal drágábban. Az én meg 1-2 értékbecslő adatai szerint ez minimum 200 milliárddal több, mint amennyi ennek a piaci értéke, de ez mindegy. De 600 milliárd forintból egy komplett metróvonalat lehet építeni Magyarországon. Májusban derült ki, hogy az állam nem csak a Bosnyák téren épülő irodaházakat, hanem ezt és a Kopaszigát irodafejlesztéseit is megveszi. Ezt azok a dokumentumok is bizonyítják, amelyeket a Transparency International Magyarország perelt ki. Itt is az derült ki a már megismert iratok alapján, hogy bemondás alapján, tehát valamilyen nem megismerhető háttéralkú keretében dönthették el, hogy pontosan ennyibe fog majd kerülni ez a szerződéses kivásárlás. Tehát ugye nem az történt például ebben az irodaházas ügyben, hogy a magyar állam kiállt és azt mondta, hogy mi átállunk a takarékos működésre, az összes nagyértékű belvárosi ingatlant eladjuk és beköltözünk szerény irodaházakban, hanem csak egyszer megtudjuk, tök titkosan, hogy Zuglóban is van épült irodaház rengeteg, a Kopaszigátnál is, meg az Ajtósi Tűresorban, amit megvett. Lényegében elkötelezve magát a magyar állam, majd oda fognak költözni állami cégek, meg minisztériumi hivatalok, meg állami hivatalok. Az a döbbenetes számomra, hogy ebben az egész folyamatban, hogy építünk egy irodaházat, egyetlen kockázati jelen maradt a végén hogy ki tudom-e adni piaci bérlőknek. És hogy még ettől is megszabadítottuk őket, ettől az utolsó darab egyetlen kockázati jelentől, amiből ez az egész hátra volt. Más módon is segítette az állam Tiborcs cégbirodalmának épülését. Ha valakinek sok pénze van, akkor 2 szabályt kell követnie, amit a kormány elvár. Ennyi közünk van a dolgokhoz. Az első, minden szabályt be kell tartani. A másik, hogy minden adót be kell fizetni, úgyhogy nagyon remélem, hogy mindenki befizeti az adóját. A 24.hu hírportál derítette ki, hogy a BDPST cégcsoport mentesült több 10 milliárd forintnyi adó befizetésétől. Erkölcsileg helyesnek tartja, ha ilyen mértékű profit mellett lehetséges, hogy nem kell nyereség után adót fizetni? Erkölcsileg azt tartom helyesnek, hogy ha az adószabályokat mindenki maximálisan betartja és közterviselési kötelezettségnek eleget tesz. Nem feladatom, hogy a cég szóvivője legyek. Egy törvénymódosítás eredményeként ugyanis a műemléki épületekkel kapcsolatos beruházásokat végző cégek jelentős mértékben csökkenthetik az adóalapjukat. Márpedig Tiborcs cég számos ilyen ingatlant vásároltak fel az elmúlt években. Ahogy a 24.hu rámutatott, ezt sok esetben állami bankok segítségével tették. Nekem visszás, amikor ezek az üzletemberek
azzal vágnak föl, hogy milyen szépen felújítottak ingatlanokat, meg a kultúra, meg a nem tudom micsoda, mert pontosan tudják ők is, hogy a nap végén nem jön ki a matek, akkor kapunk az Emberi Erőforrás Minisztériumtól majd nem tudom hány 100 millió forintot, vagy olcsó hitelt, vagy az állami alapkezelőtől valaki majd beszáll, vagy eladjuk egy állami cégnek, vagy kibérli a MÁV, tehát hogy mi történhet? Nagyon tudatos törekvés van arra, hogy a nyilvánosságban úgy jelenjenek meg, mint vállalkozók. A Tiborcs István interjúiban elhangoznak olyan szavak, hogy privát befektetés, meg hogy investál. Megjelentek ezek a CSR programok is amúgy nagyon hangsúlyosan, amik mind építik azt az imást, hogy itt van a jó magyar milliárdos, aki energiacéget, bankot, egyebet birtokol és jótékonykodik közben, tehát építik a vállalkozó imidzset, mint hogyha az államtól teljesen függetlenül építették volna fel magukat. Az Ökumenikus Segélyszervezet itt Kastélyosdombon az elmúlt 10 esztendőben egy egyedülálló komplex településfejlesztési programot valósított meg. Meg kell teremteni a legitimitását annak, hogy ő van. És azt nem lehet kirakni, hogy ezek, óvatosan kéne fogalmaznom, de én mindig arra gondolok, hogy ezek bűnben fogant cégek. És nem azért, mert a BTK-ban van egy passzus, amit rá lehet húzni, hanem azért, mert nem gondolom, hogy ez a hatalomgyár, ez a konglomerátum erre bármikor felhatalmazást kapott volna. Tiborcsnak szerintem mindig kell olyasmit mondani, ami cáfolja azt a tényt, amit vagy feltevést, hogy ők gyakorlatilag vasárnapi ebédnél beszélnek meg dolgokat. Amihez, ha hozzátársítom azt a szakmai tudást, amit Orbán rához a turisztikában, akkor hirtelen úgy néz ki, mintha valami nagyon magától működő piaci dolog lenne. Annak a bemutatása, hogy ez egy teljesen menő menedzsmenttel rendelkező vállalatok, ahol nagyon gondos modellel felépített muzéos, tulajdonképpen egy kis mellékszerep, hogy az apósom a miniszterelnök, az csak egy ilyen véletlen egybeesés, de én magamtól is ugyanitt lennék. Miniszterelnök, egy nagyon egyszerű kérdést szeretnék önnek feltenni. Miért nem a magyar emberek érdekeit képviseli ez a kormány, és miért a Fidesz közeli oligarchák érdekét? Igen, nagy tőkésekre, sikeres, sok milliárddal rendelkező vállalkozókra van szükségünk. Ha nem, akkor mindent a külföldiek fognak elvinni ebben az országban, és meggyőződésem szerint, ha tudja ön ezt, ha nem, ön valójában, amikor a magyar tőke ellen beszél, labanc politikát folytat, amit én elutasítok. Köszönöm szépen! Ő is, és Orbán Ráhel is elkezdett arra figyelni, hogy hogyan építi magát, és milyen márkát épít föl saját magáról. És itt ugye olyan szempontból elég nagy a kontraszt, hogy ugye most volt 10 éve, hogy Orbán Ráhelnek volt ez az emlékezetes Facebook posztja, ahol ugye arról ír, hogy ők saját életet élnek, önálló lábakon állnak, és saját erőből építették föl azt, amit arra a pontra felépítettek. Ugye amiről most beszélünk, az 100-szorosa annak, ami akkor volt a nevükön, de hogy azóta ugye azért sokkal kifinomultabb eszközei vannak arra, hogy ő bizonyítsa, akár Orbán Ráhel, akár Tiborcs, hogy itt alapvetően egy önálló üzleti életről van szó. Egy ilyen korlátozott mértékben elkezdtek megjelenni a nyilvánosság előtt, idézőjelben használt nyilvánosság előtt, pont azért, hogy mutassák azt, hogy itt van egyfajta üzleti szabadság, vagy döntésbeli szabadság. Ez érződik egyébként a Tiborcsnál is, akár az interjúi kapcsán, hogy hátrahagyta ezt az Elioszos múltot, és már nem csak ingatlan és hotel portfóliója van, hanem benne van a pénzügyi szektorban, logisztikában, most már ugye a szépségiparban is gyakorlatilag. Ezek mind azt mutatják, vagy azt a látszatot keltik, hogy itt van egyfajta olyan befektetői érzék, ami neki megvan, és másnak viszont lehet, hogy nincsen. Tarcalra megyünk, az Andrássy Kúria and Spa nevű helyre. Azért jó, hogy ide kaptunk forgatási engedélyt, mert egy átlag magyar szerintem soha nem fog eljutni ezekre a helyekre. Tehát ezeket a kúriákat és kastélyokat, amiket a Tiborcs felújít értékmentés címen,
ezeket egy átlag magyar soha nem fogja látni. Szerintem fontos, hogy mindenki lássa, hogy a BDPST miket hoz létre közvetett módon állami pénzekből. Magyarországnak nagy magyar vállalatokra szüksége van. Igen, nagy tőkésekre, sikeres, sok milliárddal rendelkező vállalkozókra van szükségünk. Jó napot kívánok, Márton Kamilla. Mi az Orbán Ráhellel szeretnénk csinálni egy... Én úgy tudom, hogy ő nem ad interjút senkinek. Mi is szeretünk volna szervezni neki, de nem engedtem. Volt ilyen interjúkérés. A következő évek egyik nagy trendje az az, hogy hogyan változik maga a wellness turizmus, az egészségturizmus, az úgynevezett longevity, ami most egy nagyon erős divat szó. Úgyhogy azt gondolom, hogy mindenképp szerencsések vagyunk, hiszen mi úgy tudunk most befektetéseket csinálni, most tudunk úgy koncepciókat alkotni, amik nyilván majd akár 3 év múlva fognak megnyitni, vagy legyenek olyan entertainment suite-ek, tehát egy ilyen szórakoztatásra alkalmas lakosztályokat kérnek már, hogy alakítsunk ki, hiszen az emberek kis helyeken laknak, nem feltétlenül akarnak otthon megrendezni egy rendezvényt, nem egy biznisz, nem egy üzlet központban, nem egy üzleti tárgyalóteremben szeretnék megcsinálni, hanem erre kivesznek egy olyan lakosztályt, ami olyan, mintha valakinek a lakásában lennél. Lehet egy kérdésem, ne haragudj, a Direkt 36-tól vagyok. Ne haragudj, de lehet egy kérdésem. Azt szeretném kérdezni, hogy a BDPST-nél dolgozol, nem tartod egy kicsit összeférhetetlennek azt, hogy állami pénzekből gazdagodott meg Tiborcs István? De még mindig tartod azt az állításot, hogy a saját lábatokon álltok? A férjeddel, Tiborcs Istvánnal? Én érzem rajtuk, hogy ők szeretnének üzletemberek lenni. Tehát még azt is elhiszem, hogy akár az irodaházakat is tényleg úgy tervezték, hogy majd ők üzemeltetik, és majd piaciak bérmondják. De egyszerűen ilyen halom pénznél, és ekkora lehetőségeknél elragadja őket a lehetősége. Az, hogy hát miért várjunk 20 évet a megtérüléssel, ez azonnal is létrejöhet, most azonnal. Nincs előttem az, hogy ez a réteg vért izzad, mert nem tudja, hogy másnap elbukja a teljes vagyonát, vagy éppen sikeres üzletet köt. Tehát ez a valódi kockázatvállalás, ez szerintem nem az ő sajátjuk. És ráadásul arról megint keveset beszélünk, hogy szerintem, ha egyszer bármilyen politikai váltás bekövetkezik Magyarországon, tehát tulajdonképpen az olyan vagyontárgyak, amiket csak úgy megszereztünk azért, hogy majd továbbadjuk, ezt jobb minél előbb túlesni az egészen, és az állammal fölvásároltatni, mert onnantól kezdve az a pénz, mondjuk amit az irodaházakért kaptak, vagy a naperőművek, azt hogy vetett föl egyáltalán, hogy visszavenni? Hát az államé már a vagyontárgy, engem kifizetett, most akkor hogy mész jogilag utána ennek az egésznek? Tehát én most ezekbe kicsit már nem azt mondom, hogy menekülést is látom, de tudjuk le most ezt az egészet. Tehát legalább amit lehet, abból csináljunk tiszta pénzt, és azt vigyük el valahova. Ennyit arról, hogy a nemzeti nagytőke Magyarországon fektet be, és itt hagyja a pénzét. Ugye még ez se igaz a dologból, technikailag nem tud igaz lenni. Erre lesz majd a következő mondás Orbán Viktortól, már kezdi mondogatni, hogy a legnagyobb érték, ha kifektetnek külső országokban magyar vállalkozók, ez lesz majd a kifektetés, a Tiborcs István lesz a legnagyobb kifektető, hiszen el kell vinni azt a pénzmennyiséget, amit az állam kifizetett neki, vagy az ő körének ezekre a projektekre, azt szerintem sokkal praktikusabb, ha külföldön fekteti be, mert nagyobb biztonságban van, mint idehaza egyébként. A jövőnk szempontjából a legfontosabb az, hogy megtámogassuk azokat a nemzeti bajnokokat, akik képesek arra, hogy külföldön profitot termeljenek, és hazahozzák, és ezek kiegyenlítsék azt a profitot, ami innen kimegy.
Ez egyetlen módon lehet, már pedig úgy nem lehet boldogan élni, hogyha az ember minden reggel arra megír, mások kerestek rajtunk. Így nem lehet élni. Tehát ezt valahogy meg kell oldani, és ezt nem lehet másképpen megoldani, modernül, beilleszkedve, a modern technológiát beengedve magunkhoz, csak úgy, hogyha kifektetés politikánk sikeres. Azért ilyet, hogy egy EU-s országban az apósod a miniszterelnök és az állam számos erőforrását használtad arra, hogy létrehozz egy divers entitást, hogy ilyet nem látsz máshol Európában, ez egyedi. A fejlődő és közepesen fejlett országok között ez a jelenség ez nagyon gyakori. Nagyon jól dokumentált példa az Tunézia, ahol egy korábbi elnöknek a családja az szinte minden gazdasági vállalkozást birtokolt az országban, ami számottevő árbevételre tett szert. Valószínűleg Törökország lehet egy jó példa Azerbajdzsán, tehát ezek a közepesen fejlett országok, illetve fejlődő országok között ez a fajta irányított kapitalizmus, politikailag irányított kapitalizmus, ez egy nagyon gyakori jelenség. Az üzlettel az üzletemberek foglalkoznak, a politikával és az ország ügyeivel, meg a politikusok. Azzal, hogy van egy párt által uralt politikai tér, amiben ráadásul igazából ugye az EU pénzeket, a mindenféle támogatásokat valódi korlátok nélkül szétosztogatták, ettől nyilván van egy olyan generáció, akik már fiatalabbak és azt gondolják, hogy ennek sose lesz vége. Az ügyeskedőknek áll a világ. Ez az egyik oka annak, amiért oly sokan érzik magukat rosszul Magyarországon, és ezért mennek el olyan sokan a fiatalok közül. A felnőtté válásom az a rendszerváltozás után történt, és akkor szerintem nagyon sokunkban volt egy olyan törekvés, hogy olyan irányba menjenek a dolgok Magyarországon, és egy olyan ország legyen, ahol a személyes tudás, a teljesítmény számít, és úgy lehet kiemelkedni. Mostanra milliárdos lett az ön veje Tiborcz István, az édesapja Orbán Győző, a szomszédja Mészáros Lőrinc, a volt kollégiumi szobatársa Simicska Lajos. Ebben önnek volt szerepe, vagy ez a véletlenek összjátéka? Én úgy gondolom, hogy minden olyan helyzet, amikor a korlátlan pénz rendelkezésre áll, és nem kell valóságos kockázatokat vállalni nyertes gazdasági szereplőknek, az árt az országnak, tehát sok milliárdban, 10 milliárdban, 100 milliárdban mérhető vesztesége van. Lényegében korrupcióval vádol bennünket, ezért szeretném világossá tenni, hogy semmifajta korrupciót nem tűrök el, nem tűrtem el a múltban, és nem tűröm el a jövőben sem. Nekem az a félelmem, hogy ez fenntartható hosszú távon. Tehát, hogy a NER-féle gazdasági modellnek nem az a kockázata, hogy egyik pillanatra a másikra összeomolhat tőle egy ország, hanem az a kockázata, hogy rosszul használja föl az erőforrásait, nem jól használja föl a vállalkozói tehetséget, nem jól használja föl a munkaerőt, nem jól használja föl a tőkejavakat, hogy az ország az nem lesz soha igazán fejlett ország. Még egyszer ne fordulhasson elő, hogy mindennapi élményévé válik a magyar embereknek a hatalommal való visszaélés. Magyarországon, amíg én vagyok a miniszterelnök, a korrupcióval szemben zéró tolerancia lesz. Erről vitatkozhatunk, hogy valami helyes, egy jogszabály erkölcsi tartalma helyes vagy nem, de ez nem azonos a jogszabály megsértésével, ami korrupció. Valójában engem támadnak, amikor a családom tagjait támadják. Ez az életem részévé vált. A 25 éves képviselőségem alatt azt is megtanultam, hogy az üzleti kérdések, viták és érdekkijárások aligha valók a parlament üléstermébe. Üzleti vitákat az üzleti életbe kell eldönteni, és nem a politikába. Olyan ügyben, amiben én személyesen nem veszek részt, és magánüzletet érint, forduljon mindig az érintettekhez. És ha konkrét ügyekről van tudomás, akkor ne itt mondják el, hanem tegyenek feljelentéseket, és a nyilvánosság előtt vádolják meg ezeket az embereket. A magyar kormány nem tartja magát illetékesnek, és nem engedem sem magamat, sem a kormányt beleprovokálni ilyen típusú témákban. Ebben az ügyben, amit most ön előhozott, nekem semmilyen szerepem nincs. Egy demokratikus vezetőtől ez lenne a legalapvetőbb elvárás, hogy szétválassza a magánérdeket a közérdektől. Ezt miért nem tudja megtenni? Nem nekem ez sikerül, ezért nem foglalkozok üzleti ügyekkel.
Gulyás Gergely azt mondta nyáron, hogy kisebb hajót és nagyobb szerénységet várna el mindenkitől a jelenlegi gazdasági helyzetben. Ön ezzel egyetért? A szerénység mindig jól jön. És mi lehet az oka ön szerint, hogy egyes kormányközeli gazdasági szereplők nem kellő szerénységgel viselkednek jelenleg? Nem vagyunk egyformák, tudja.